Kezdjük azzal, hogy ki is Jehova. Na fogok róla beszélni, jó? Mózes istene, jó? Tehát Jehova az Mózes istene. Tehát amikor felment a hegyre, akkor Jehovával találkozott állítólag, és ő adta kezébe a 10 parancsolatot. Jehova. Tehát Mózes istene. De én úgy gondolom, én nem vagyok Mózes leszármazottja. Sőt, nézzük meg, hogy mi közünk nekünk magyaroknak Mózes istenéhez, Jehovához, aki azonnal gyilkoltatott. Tehát lejött a hegyről Mózes, és meggyilkoltatott kb. 3000 embert, Mózes meggyilkolt kb. 3000 embert az embereiből, mert bálványt imádtak. Tehát hozta a kőtáblákat a hóna alatt, vagy valami ládába, vagy mit tudom én, és első dolga az volt, hogy 3000 embert legyilkoltatott, amikor úgy kezdődnek a 10 parancsolat, úgy kezdődik, ne ölj, nem? Már eleve a fordítás rossz, a magyar nyelvű fordítás. Hát hogyha ön lecsap egy legyet, akkor ölt, nem? Ha eltapos egy bogarat, akár úgy, hogy nem is látja, hogy éppen eltaposott egy hangyát, akkor éppen ölt. Hát lehet, hogy az angolba, vagy nem tudom, nem angol, mondjuk a ős héberbe, vagy mi a manóba, hogyan különböztették a gyilkolást az öléstől, ott külön volt-e fogalom, de a magyarban az külön fogalom. Tehát amikor ő öl egy bogarat, akkor nem gyilkol. Egyetlen a magyarban a gyilkosságot egyetlen egy helyen alkalmazzuk, emberekkel kapcsolatban. Tehát amikor az ember leöl egy csirkét, akkor leöli a csirkét, hogy megegye, nem legyilkolja. Tehát amikor az ember megöl egy embert, akkor meggyilkol egy embert. Tehát eleve ennek a 10 parancsolatnak úgy kellene kezdődnie magyar fordításban, hogy ne gyilkolj. Nem az, hogy ne ölj. És képzelje el, mit tudom, hogy tele lenne csótánnyal a lakása, és ő nem gyilkolná, vagy nem ölné le a csótányokat? Hát dehogy nem. Hát első dolga lenne, nem? Vagy azt mondaná, hogy hát én, ott van a 10 parancsolat, benne van, hogy nem ölhetek, hagyj egyenek meg a csótányok, nem? Elég érdekes lenne. Tehát képzelj el, milyen az a Isten, milyen az az Isten, ahonnan eljön az ember, és utána gyilkol. Hát ott valami nem stimmel. Nem? Elmegyünk például mondjuk az iszlám vallásúakhoz, mohamedámokhoz, ők úgy hívják az istenüket, hogy Allah. Így van. Hát akkor már élből 2 istenről beszélünk, nem? Nem fura? Elmegyünk mondjuk Indiába a hindukhoz, ha jól emlékszem, ott az ő istenüket Sívának hívják. Az már 3. isten. Nem? Na most akkor hány isten van? A kereszténységben
Állítólag csak egy van. De melyik? A Jehova? A gyilkoló Isten? A gyilkoltató Isten? Ki van csukva. Hát valami itt nem stimmel, nem tudom, észrevették-e, hogy valami nem stimmel. Valahogy nem stimmelnek itt az elnevezések és az egyéb dolgok. Na most, mi nekünk magyaroknak van egy Istenünk, nem? Nem így van? Hogy hívják? Nem. Magyarok istene, úgy hívják, nem? Nem úgy hívják? A magyarok istenét úgy hívják, hogy magyarok istene. Így van, ott van, magyarok istenére esküszünk. Tehát a magyaroknak van istenünk. Az nem Jehovának hívják. Soha nem is hívták annak. A mi istenünk, a magyarok istene, az a szeretet istene. Mi köze a szeretet istenének a gyilkoláshoz? Semmi. Semmi. Egyébként azért van szorosan összefonódva a vallás és a politika, hogy tovább hülyítsék az egész emberiséget. Bűntudatban tarthassák őket, megalázhassák az embereket, kifoszthassák az embereket. Egy általuk odarakott bábkormány segítségével. Nehogy ma azt higgyék, hogy az EU-ban bármelyik kormány az nem bábkormány. Akit a lebutított birkacsorda szavazd meg, nem? A papok még azt is mondják, hogy nyáj, nem? És ő a pásztora a nyájnak. És ez a birkacsorda, ez a lebutított birkacsorda, ez rendszeresen újból és újból megszavazza ezeket a bábkormányokat, hát nyilván a saját vesztére. Jézus mit mondott? Hogy ő az Isten fia, nem? És atyának tekintette a jó Istent. Mondom, a jó Istent. Tehát az Istent úgy hívják, a jó Istent úgy hívják, hogy jó Isten. Nem Jehova Isten. Ha megnézzük a kereszténységben a vallási dogmákat, akkor eszméletlen pusztítást hajtottak végre. A kereszténység gyakorlatilag több 100 millió embert kiirtatott. Mondjuk egész Amerika őslakosságát, úgy ahogy volt, és még egyéb népeket is. De miért csinálták ezt? Mert Jézus tanítását átírták. Fogták és átírták. Ugyanis a jelenlegi keresztény tanításokban a jó Istent azt kívül kell keresni, soha nem magában az embernek. Jézus pedig azt tanította, hogy az Istent keresd magadban. Szó szerint a következőt mondta Jézus. Tehát nem lakozik Isten kézzel csinált templomokba,
bennetek van. Ne építsetek templomokat az én atyámnak, mindannyian istenek vagytok. A felséges fia mindahányan. Na most ehhez képest, mintha valami nem ilyesmit tanulnának a keresztény tanításokban az emberek. A legbrutálisabb az, hogy a vallási hatalom a papok által ember és Isten közé állva a bűnbocsánatot ma is adományként adja. A kereszténység pedig a gyónást alkalmazza, pedig pont ezzel ment szembe Jézus. Ugyanis pont ezért borogatta fel a templomban az asztalokat. A mai kereszténység a 10 parancsolatra épül, vagyis Mózes istenére, Jehovára. Amihez semmi köze sem a teremtő jóistennek, sem Jézusnak, sem nekünk magyaroknak. A történet szerint Mózes azonnal felülírta a törvényeit, amikor lejött a hegyről, és több ezer emberét levágatta. Emiatt mondta Jézus, ti, tehát szó szerint idézem, ti az ördög atyától valók vagytok, és a ti atyátok kívánságait akarjátok teljesíteni. Az emberölő volt, tehát az emberölő volt kezdettől fogva, és nem állott meg az igazságban, mert nincs ő benne igazság. Mikor hazugságot szól, a sajátjából szól, mert hazug és hazugság atya. Tehát ez idézet volt, és idézet bezárva. A teremtő jóisten nem adott gyilkolásra parancsot senkinek, soha. Sőt, Jézus azt mondta, szó szerint idézem, aki fegyvert fog, fegyver által fog elvészni. Még azt is mondta, szeressétek egymást, és eltörlök minden törvényt. Ezt azért mondta, mert tudta, hogy a szerető Istennek nincsenek törvényei. Mint ahogyan a szeretetnek sem lehet törvénye. Viszont a sátáni hatalom által finanszírozott politikai báb kormányok és a médiájuk a vallási dogmák a megosztásra, a hazugság terjesztésére, a totális butításra, a nemzetek felszámolására, az Istenüktől való megfosztásra és a történelem hamisításra épül. A vallás és a politikai hatalom a saját dogmájuknak megfelelően átírták a Bibliát. Isten és Jézus nevében körbegyilkolták az egész földbolygót. Kivették Jézus tanításainak nagy részét,
és átadtak egy pusztító Istent, Jehovát, akit összemostak Jézus apjával, amihez semmi közünk sem nekünk, sem Jézusnak. A teremtő Istennek nincsenek törvényei, csak alapelvei, mert ott, ahol ő van, ott rend és béke van. Több mint 2000 éve hülyítik az emberiséget, hogy bűntudatba tarthassák az embereket, hogy kifoszthassák őket és uralkodhassanak rajtuk. Jézus a következőket mondta, idézem: eltörlök, az imént már mondtam, eltörlök minden törvényt, szeressétek egymást. Ezt azért mondta, mert tudta, hogy a szeretet Istene nem rabszolgákat teremtett, de mégis rabszolgaként élnek az emberek. Vajon miért hazudják le a történelmünket a mai napig? Először is a teremtés története egy sumér történet, vagyis egyrészt lopott, másrészt a mi ősiségünkről szól, mert mi ugye a suméroktól származtunk közvetlenül, és nem az, ami kisajátítva, kimazsolázva, átírva eladnak nekünk. Nem véletlenül hazudják le a történelmünket a mai napig. Nem véletlenül kussol a Vatikán arról, hogy alapvetően mi egyedülálló nemzetként apostoli magyar királyság vagyunk. Nem véletlenül tépték darabokra a magyarságot, és nem véletlenül támogatnak olyan keresztény dogmát, amihez semmi közünk, sem nekünk, sem Jézusnak, sem a teremtő Jóistennek. A magyar eredendően nem egy nép, hanem egy ősi hitrendszer volt. Ez micsoda? Az ősi égi tudás ura. Magur, magar, magyar. Ha a magyar ember tartósan jó állapotban van, még mindig benne van az ősi égi tudás. Ehhez csak kellően magába kell néznie, és hallgatni a lelkének sugallataira. Viszont a hazugságok sorozata a csőd szélére sodorta a nemzetünket. De nem csak a nemzetünket, hanem az egész emberiséget. Mind erkölcsi, mind anyagi értelemben egyaránt. Épp ideje lenne, hogy az emberek tudatosodjanak,